Vörös révék által ment a keskeny pallón, s elrepült. Tollászkodni, mármint varjú, egy jegenye fára ült, akinek azt mondja, kár, nagy baj éri és nagy kár. Hess, madár! Ő volt az, ki addig főzte Pörgedani bocskorát, míg elvette a sinkójég cifra lányát, a terát. De most bezzeg bánja már, váltik hajtja, kár volt, kár, hess madár! Pörgedani most ő benne, ha elbotlik, se köszön. S ha ott kapja, kibuktatja orrával a küszöbön. Pedig titkon oda jár, szép asszonynak mondja, kár, hess madár, cifra asszony, színes szóra tetteti, hogy mit se hajt. Kend meg köztünk, ne csináljon háborodást, házi bajt, nem vagyok én csapodár. Rebi néni mondja, kár, hess madár, másszor is jön, hoz fehér pénzt, piros kendőt, s egyebet. Nesze, jányom, mert mézes bor, erősítse a szíved, szépnek úgy nem tenni, kár. Hadd jöjjön hát a kasznár, hess madár. Háborúság, házi padvar, attól kezdve van elég, de nem hallik a szomszédba, Pörgedani tűri még, a bölcső is ott van már. Kün egy varjú mondja, kár, hess madár, asszony, ördög, vidd apádnak haza ezt a gyermeket. Ne, a varjút, hol a puskám, útra meglövöm neked. Varjú azt sem mondja, kár, el sem is rebbenti már, hess madár. Híre terjed a helységben. Tudjátok, mi az eset? Pörgedani egy varjút lőtt, s Rebi néni leesett. Rebi néni nem volt kár, de mint varjú visszajár. Hess madár! Gyilkost a törvény nyomozza. Szegény Dani mit tegyen? Útnak indul, bújdosásnak, keskeny pallón átmegyen. Szembe jött rá a kasznár. Künn a varjú elkiáltja, kár! Hess madár! Keskeny a palló kettőnek. Nem térhet ki a Dani. Egy billentés. Lent a vízben nagyot csobban valami. Sok eső volt. Mély az ár. Varjú lát. Ja, mondja, kár, hess madár! Bújdosónak kín az élte, reszket, ha levél zörög, felvont sárkányt vesz kezébe, hajtja, éh, megállj, görög! Varjú, mint kíséri, kár! Fennakadsz, te szép betyár! Hess madár! Most ebédre! Hollók, varjak, seregestől, aki van, de szemét ne bántsa senki, azzal elbánok magam. Fekete volt, mint bogár, asszony ott sír, mégis kár, hess madár. Vörös rébék által ment a keskeny pallón, most repül, egy varjúból a másikba száll a lelke, vég nekül. S kinek ő azt mondja, kár, nagyba éri, és nagy kár.